minden igaz, élő adásban vagyok. Hello, sziasztok kedves barátaim, én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 24. részénél, Poroszországgal, ahol folytatjuk nagyra törő terveinket. Na lássuk, hogy mi volt az előző résznek a vége. Ugye itt van nekünk egy lázadásunk, amit szeretnénk minél előbb elintézni. Ezen kívül ugye rengetegen szeretnének tőlünk autonómiát kapni, de nem fognak kapni az ég adta egy világon, mert én azt nem szeretném. Búzaország, Gia Jenő, sziasztok, hello, sziasztok, Eliot, sziasztok, üdv újra itt a Maja Games-en. Na szóval, tehát itt van egy lázadásunk, amit természetesen el kell intéznünk. Jó, az egy dolog. Ugye a franciák megtámadtak minket, hogy egy kicsit megnyírbáljanak minket, mert nem tetszik nekik az, hogy mi ugye nagyjából a Infamy Limit plafonon vagyunk. Hungarian, szervusz, jó reggelt neked is. Szervusz, hello, sziasztok. Na, örülök, hogy itt vagytok, köszönöm, hogy benéztek. A másik fele az, hogy az előző résznek a végén én nagyban úgy gondoltam, hogy jaj, de gyorsan akartam mondani, hogy upgrade-elem a sereget. Milán, szervusz, szia, üdv neked is. Szia, újra itt. Hello, szia. Tehát, hogy upgrade-elem a sereget, és rájöttem arra, hogy ugye rádió kell most már az 5-ös szintű katonákhoz, és hölgyek urak, a világpiacon nem elérhető, nem mint hogyha én nekem bárki eladna, tehát nekem rádiót, mert ugye természetesen nagyon jóba vagyunk a világgal, és nagyjából mindenki embargóz mindenkit. Szóval hát igen, tehát itt vannak problémák, és emiatt felmerült egy probléma, amit jó, hogy amúgy előjött, mert akkor így már Búzaország közben, meg Hungarian is. Nem baj, örülök neki, hogy itt vagy Hungarian újra. Búzaország, amúgy meg tudod nézni, kinek mi a terve például Magyarországnak az, hogy megszerezze Erdélyt. Na figyelj, ez egy jó kérdés. Mert ugye, ha jól emlékszem, a Hóiba legalább mutatja azt, hogy nagyjából mik a célok. Ugye itt nagyon sokan ugye a Hóival hasonlítják össze a játékot, ami amúgy tök jogos, mert igazából ők ketten, amik úgy ténylegesen már hasonlítanak amúgy tényleg egymásra játékmechanikailag. Na lássuk, nézzük akkor meg, hogy van-e valami olyan jelzés, de hogyha valaki más tudja, akkor írja meg nekem chaten, most akkor ezt így elkezdem megnézni. Jó, hogy itt a belpolitikában ez van a magyaroknál, oké, értem. Info. Igen, ugye ők a protektorátusaink, természetesen. Igen, itt van, tessék, itt van az információk fölön egy kicsit lejjebb, Búzaország, de úgy mindenkinek is. Jordanben az ugye a saját belső, ugye úgymond küldetésük, hogyha úgy nézzük, tehát mindenkinek ugye majdnem minden országnak van, a nagyobb nemzeteknek megcsinálva. Itt van, itt a behavior. És akkor itt van, hogy az industry-t szeretné, tehát az iparját szeretné növelni, erősebbé akarja tenni ugye magát a nemzetét, és ugye jelen esetben ugye autonómiát szeretne szerezni. Itt vannak ugye a módosítóik is, tehát itt lehet megnézni. Jó, információ föl, és itt lehet megnézni az adott országnak úgy nagyjából az elképzelését, hogy áll a világhoz és társai. Jó, tehát nagyjából ezt így kell. Hello, sziasztok, üdv az újaknak is itt a Maja Games csatornán. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a lájkokat, és a követést is pár egyből. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Jó, itt van például Ukrajna, nézzük meg őt is, ő is itt van. Tehát ő a korter területeit szeretné majd visszaszerezni, tehát itt például itt van ez. Szóval igen, tehát így lehet megnézni. Jó? Na, visszatérve a problémára, amit én is lekattintottam figyelmetlenségből. A játékban az alapjáték és összes DLC-vel sajnos benne van ez a mechanika, ez a probléma, amire oda kell figyelni. Szerbusz Sense, köztársasági elnököm. Szerbusz, szia, üdv újra itt. Szóval a probléma a következő. Tehát amikor azt mondjátok, hogy a sereget
Itt ugye, hogyha upgrade-elve van mindenki, akkor ugye itt van egy upgrade gomb, és rányomtok, nincs a seregnek visszalépési lehetősége. Amint látjátok, a franciák megtámadtak engem, és az organizációm úgy csökken lefele, mint az állat, mert nincs rádió. Mert én most jelen esetben átálltam az 5. szintű Squad Infantry-ra, ami annyit takar, hogy ugye ők már rádiót is követelnek, nem csak lőszert és small arms-ot. Ugye itt lehetne az, hogy ugye seregenként itt megadni, ugye a Trench Infantry-ig, a 4. szintű katonákig van az, hogy lőszer és fegyver kell magához a katonákhoz. Na most itt jön be a probléma. Mert most mivel én átálltam a squadra, ugye mindjárt beleszaladhattok egy olyan dologba, hogy azt mondjátok, hogy bővítem a hadsereget. Jó, ezt most így tényleg elmagyarázom nektek. Bővítem a hadsereget. Rányomok, hogy akkor mi lenne, hogyha én nálam csinálnám, nem engedi. Látjátok? Nem is enged toborozni katonát, mert ugye azt mondja, hogy rádióhiány van, és hogy a világpiacról se tudod behozni, mert jelenleg 1902-ben itt a játékban nincs rádió termelés még jelenleg. Szóval nem tudtok 5. szintű katonát se felvenni. Tehát sajnos a Steam-en van fönn egy mod hozzá, direkt a játékos közösség az csinált hozzá egy modot, ne kérdezzétek a nevét, légy szíves, nézzétek meg. Szervusz Bence, Kalapos Bence, szia, üdv újra itt. Tehát kérlek szépen nézzetek majd utána, hogyha úgy van ennek a modnak, nem néztem utána, de fönt van, arról tudok, hogy fönt van, hogy ez pont ezt a dolgot küszöböli ki, ezt a gyártók sajnos erre nem gondoltak, vagy még nincs benne a gondolatukba, hogy visszafele is lehessen lépkedni a katonákkal. Tehát mit tudtok csinálni? Mit tudtok csinálni, ha nincs meg a modotok? Visszaálltok az előző katonai technológiára, mindenkivel. Ugye itt lényegében azt mondod, hogy fixálod is, hogy már pedig nekem az összetétel az ez legyen. Tehát hiába nyomtok rá elvileg az upgrade-re, mivel külön rányomtatok, hogy fixáljátok, hogy ti ezt szeretnétek, akkor nem fogja mi az már fejleszteni. Jó, ezt teszteljétek le, ezt én még nem teszteltem. Jó, de ez nem biztos, hogy jó, amit mondok. Szóval azt azért teszteljétek le. Tehát mit tudtok ilyenkor csinálni, hogyha rányomtok arra a bűvös upgrade gombra, és nincs hozzá semmitek? Visszaálltok tercióra, most ebben az én esetemben visszaállok ugye na, értitek, az első világháborús 4. szintű katonai technológiára mindenhol. A többihez nekem van cuccom, azzal nincs gondom. És innentől kezdve, hogy visszaálltam, azt mondom, hogy szeretnék toborozni, engedi. Mert ugye ez elérhető a piacomon, a világon, stb. Tronkotró, szervusz, szia, nagyon szépen köszönöm a GG-ket. Hajrá, nagyon szépen köszönöm a GG-ket, szia. Örülök, hogy itt vagy te is. Szóval ilyenkor már tudtok toborozni. Na most sajnos abban a helyzetben vagyunk most éppen aktuálisan, hogy ugye a francia kommun az úgy gondolta, hogy akkor miért is ne, bulizzunk egyet. Tehát a világ nem hagy már engem békén, semmilyen úton módon, ugye a párja státusz miatt, mert ugye a 100 infemi fölé mentünk. 1000 a plafon, jó? Tehát afölé nem tudtok menni. Nagyon szépen köszönöm az élő megosztást is. Köszönöm. Sense, neked is nagyon köszönöm, köztársasági elnököm. Jó, emlékszem tényleg a dologra. Na szóval, ugye itt van, hogy ők szeretnének minket egy kicsit megnyírbálni, az elmúlt 10 évben, amit szereztünk, azt engedjük el minden nemű dolgokat. Hogyne persze, majd ezt mindjárt megbeszéljük, kedves franciák. Na szóval, tehát ez itt a gond. Na most azt tudom csinálni, most éppen bővítem az építőipart, de az építőiparra még rá fogok tenni egy lapáttal, és utána azt fogom csinálni, hogy elkezdek toborozni katonákat, mivel sorkatonasság van már bevezetve hála az égnek az országba. Így azért nem lesz olyan nagy probléma gyorsan kiképezni az új hadsereget. És közben meg lebontom a régieket. Grisbeck, szervusz, szia. Hát próbálok, igen, világhódítani, így van. Az magyar föld, igen, de jelenleg az most sajnos a játékban nem így működik. Igen. Sajnos. Szóval, igen, tehát ezt fogjuk most csinálni. Tehát rápakolok még az építőiparra, hogy még inkább működjön ez nekünk.
Úgy, amit lehet kimaxolunk. Nagyon bízom benne, hogy van elég ember is rá. Mert az a baj, hogy közben most már ott tartok, hogy elkezdtek fogyni az embereim. Rúrvidék. Aha. Jó, mindegy, hol vannak sokan? Piedmontba sokan vannak. Annak örülök. Jó, de én ide fogok fölhúzni még. Úgy. Jó, ezt megcsináljuk, és akkor utána szépen elkezdjük a hadsereget akkor átalakítani. Na szóval, itt biztos, hogy átmegyünk védekezésre, mert így most jelen esetben egyszerűen nulla, semmit nem ér a hadseregünk. És ki kell írtanunk mindent, ami rádióhoz köthető. Szóval át kell nézzünk a hadsereget. Aha. Ezt innen nem tudom, mert Successionben van. Nagyon jó, örülök neki. És amint az összes rádióigényt kiírtottuk, akkor az organizációnk elkezd visszafejlődni majd. Szerbusz Németi Bence, bocsánat. Szia. Háborúilag? A Victoria 3. Az szerintem nehezebb háborúilag, mint a Hoi 4. Én úgy gondolom. Peterson 720, szerbusz, szia. Figyelj, erősek a poroszok, ha jól csinálod, akkor tehát látszik, hogy azért lehet bohóckodni a Victoria 3-ban is. Tényleg, szóval van lehetőség. Jó, ez Last Stand-re átáll. Sőt. Menjetek már át oda, léci. Jó, ők át tudnak menni oda, ez egy nagyon jó dolog. Ja, nem is kell. Nem is kell átmennetek, maradjatok itt. Jó lesz az itt. Jó, és akkor szépen elkezdjük akkor. Milán, nem értem a kérdést. Kicsit kifejtenéd, hogy mire kérdezted a miértet? Szóval, ez a helyzet. No. Az amcsikat ugye megnyírbáltuk, ők is kaptak egy nagy fülest, ugye ide befoglaltunk. Ugye ha végre egyszer nyugi lenne az országba, akkor elkezdenék egy kicsit érdekesebb dolgokat csinálni. Na, 34 infantry, akkor légy szíves, mennyi ember van? 115 000, akkor 1, 2, 3, 4, 50-et légy szíves. Jó, te meg vagy. Te hol vagy? Te ott vagy. Jó, te is kapsz akkor egy 60 000-et. Húha. Fogynak az a baj, hogy fogy a lakosság. Közben, tehát ebből meg probléma lesz majd. Piedmont. Igen, ebből probléma lesz majd. Rúrvidék. 152, Lombardia. Aha. Itt vannak még. Jó, mennyi kellett? 50, jó, tehát egy 60. 60 itt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vagy 60-at. Jó, szóval most sajnos ezt meg kell csinálnunk, mert nem tudunk mit csinálni másképp. Jó, ide is egy 60 000-et. Nem, Lombardiába nem rakunk. Pózen. Jó, Pózenbe akkor kimaxoljuk. Úgy. Nagyon jó. Ti voltatok a első ármi. Jó, itt a 15. hadosztály. Itt a szála az égnek ez jól működik, de ugye esik le az organizáció sajnos. De ezzel nem tudok mit kezdeni jelenleg, és ugye Assaulton vagyunk már, hála az égnek. Ez egy nagyon jó dolog. Jó, és akkor itt is sajnos squadban vagytok. És nem tudom, mert Successionben vannak. Nagyon jó, mert ugye lázadnak. Jó, és akkor innen kell akkor ezt lebontani. És akkor igazából itt ezt így le tudjátok bontani. Jó, én most őket így el is szavarom. Ők nincsenek is felemelve, ez a hadsereg.
És most jelenleg szépen ezt fogom csinálni. Mindjárt nézem a csetet is, csak közben akkor én ezt így megoldom. Jó, 35 plusz 55. Mennyit küldtünk el onnan amúgy, skacok? Jó, sokat mi? Hát alsó hangon egy 60 000-re ide is szükség lesz. Hannover. Jó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 60 000. Jó, és akkor elvileg rendben vagyunk. Na, oké. Tehát ezt megoldottuk, hála az égnek. Örülök, Bence, hogy visszatértél. Miért gondolod azt, hogy a Victoria 3-ban nehezebbek a háborúk? Szerintem Hoi 4-ben sokkal nehezebbek. Hát figyelj, én amit tapasztaltam, a Hoi 4 az nem feltétlenül ugye a komolyabb gazdaságra van kitalálva, mint a Victoria 3. Tehát ott, hogyha van elég fegyvered elraktározva, mert ugye ott nem kereslet kínálat alapján, tehát itt is valamennyire lehet raktározni. Na, vissza. Szóval, tehát ugye itt van, hogy ugye hogy elvileg még ugye ez tud még egy picikét menni feljebb, hogy legyen még inkább a piacon. Tehát, de ez inkább kereslet kínál. Ott viszont félre tudsz rakni. Szóval én úgy gondolom, hogy a Hoi 4 van kitalálva a tényleges nagy világhódításos imperialista dologra, tehát az a játék az tényleg arról szól, ez egy sokkal pörgősebb játék, tehát én ezért is mondom azt, hogy szerintem könnyebb. De mondom, ez csak az én véleményem, mindenki a Szervusz Pémisi, szia újra itt. Mindegyikbe lehetne, hogyha úgy van. Mindegyikbe lehetne, Misi. Megvannak rá a változatok. Mert egyszerűséggel nem úgy sikerült, fogod visszatöltöd a játékot, tehát hogyha úgy nézzük, már az is csalás. Hogy nincs minúzai közben építkezem. Tehát, hát figyelj, úgy, hogy már igazából az iparom olyan nagy, meg az indiai piac is az enyém, a kanadai piac is az enyém most már. Tehát, hogy egyszerűen maga az ipar olyan szinten eltartja saját magát, hogy már minden, ami kifér a csövön. Amit beszélt, talán Mirán, te is kérdezted a GDP-t még jó múltkorában, tehát, hogy mikor már az ipar annyira ki van maxolva, föl van fejlesztve, hogy már igazából már a pénz se számít. Itt már tényleg már csak az emberi ügyileg kéne bírnom katonaügyileg, és úgy csinálni tovább. Na, a játék még meg sem mozdult, viszont a franciáktól kéne követelni egy jó pár dolgot. Hölgyek, urak, megint fúrnak, faragnak mellettem. Kérlek szépen, hogyha halljátok, akkor jelezzétek nekem, létszes, mert akkor lezárom a streamet. Jó, hogyha belehallatszódik. Nem tudom, most az előbb is elég durván rezgett még az asztalom is. Nem tudom, hallottatok bármit ebből? Mert felújítás van mellettem, az a baj. Nem, hát Misi az mit tudom én, visszatölt egy hónapot. Jó, köszönöm, Sans. Jó, most is éppen elég durván nyomják, tehát azért kérdezem. Jó, oké, akkor nem hallatszódik bele. Jó van, örülök neki. Na, követeljünk akkor a franciáktól. Van 225 pontunk, egy pár dolgot azért követeljünk már el tőlük. Mondjuk például adjátok át nekem Szenegált, légy szíves. Adjátok át Ojót, mert miért ne? Adjátok át nekem Tahitit, és adjátok át nekem Szegút, tehát igazából az összes gyarmati dolgát elkérjük a franciáktól. Jó, területügyileg meg pedig természetesen Elzász Lotharingiát nagyon szeretném megkapni, és szeretném megkapni Low Countries-t is, ugye ez a Holy Roman Empire-höz kellene még, lekattinthattam volna már játékidőben, vagy 20 évvel ezelőtt, de másra készülök, szóval azért vagyunk még mindig Észak-Német Szövetség. Játékmentésben Misi simán meg lehet csinálni. Tehát a játékban nekem is úgy van beállítva, hogy havonta ment az automata mentés, tehát hogyha nem jött valami úgy össze, akkor a játék időben mondjuk én akkor szeptember 1-ére, én most október 9 van, szeptember 1-ére vissza tudnám tölteni a játékot, és akkor onnan folytatom.
Tehát ezt így meg lehet csinálni az összes Paradox játékban. Na, hát idézőjelben úgymond csalás, amiről itt beszélgettünk, hogyha úgy nézzük. Tehát, hogyha valakinek nem tetszik valami, akkor vissza tud menni. Ennyi. Nekem meg biztonsági mentések miatt fontos az, hogy havonta legyen mentés. Mert bármikor bármi történhet, megsérülhet a fájt, inkább akkor legyen több mentése. Na, mit adjunk még hozzá? Nagyon szépen köszönöm a lájkokat, a követést, azt, hogy egyáltalán itt vagytok. Ennek örülök a legjobban. Köszönöm szépen. És Tronkotró tőled pedig tényleg nagyon szépen köszönöm a 10 darab GG-t. Nagyon szépen köszönöm. Na, követeljünk azért még tőlük. Van még a franciáknak területe, amit szeretnénk megkapni. Mondjuk Bretagne-t. Azt mindenféleképpen szeretném elkérni tőletek. Van még 118 pontunk. Mi lenne, ha körbezárnánk a franciákat? Lássuk. Ez milyen terület? Provence. Mindegy. Provence-et is szeretném megkapni. Ez itt mi? Languedoc. Ott van. Azt is szeretném elkérni. Jó, innen lezárjuk őket. Oké, Bretagne itt van. Akkor kérném Aquintit. Vagy Normandia és Picard. Na lássuk. Aquinti. Igazából amúgy nem. Aquinti és az. Jó, akkor add nekem, légy szíves, Aquintit. Add nekem akkor Poitou vigyót. Van még 18 pontom. Tudok-e valamit elkövetelni még tőle? Korzikát, hát tartsd meg. Korzika nem kell nekem. Azt nem foglalom el, mert nem kell nekem. Etethetném a hűbíreseket is, de azt nem szeretném. Jó, és akkor igazából akkor a maradékból majd meglátjuk, hogy beszáll ide bárki is még. Van még 18 pont. Na, akkor induljon a játék. És akkor haladjunk egy kicsikét. Jó, hála az égnek ezt a lázadást levertük. Tök jó. Na lássuk. Belép-e valaki? Igen, tudom, egy csomó hőbörgés van. Tisztában vagyok vele. Na, katalóniai lázadás. Vagy már végeztek? Ja nem, végeztek, megnyerték. Kilázadtak a spanyoloktól a katalóniaiak. Na, gratulálok nekik. Prince of Mátyásföld, szervusz, szia! Üdv itt a Maja Games csatornán. Kit nem köszöntöttem még? Lássuk csak, kit nem köszöntöttem még. Zilizi, szervusz, szia! Slimir Lego, szia! Danny, nektek is üdv, minden újonnan érkezőnek is. Sziasztok, üdv itt a Maja Games csatornán. Igen, tudom, hogy lázongás van. Jó, egyelőre akkor elkezdjük kiképezni a hadsereget. Jó, mindjárt megvannak a constructionok. És akkor nekiállunk. Mert ezt muszáj lesz mindenféleképpen megcsinálnunk. Ja, a másik meg az, hogy ugye privatizációba vagyok, tehát ugye lent vannak az adóim a békafüle alatt, nem szedek semmit befele, 22 millió van az investment poolba, tehát vásárolják föl nekem folyamatosan az épületeket ugye a befektetőim, és ugye ezáltal is ugye megy föl a lóvé az egekben. Tehát ezért se vagyok olyan nagy mínuszba. India, menj odébb. Természetesen az volt. Ja igen, mert itt lesz lázadás. Aha. Jó, ezzel majd foglalkozunk. Milyen törvényt akarok én bevezetni? Az iskoláztatás. Jó, engedjük ezt el. Ezt engedjük el, és próbáljuk meg bevezetni akkor ezt. Úgy.
5 a 9-hez. 5 a 23-hoz. Védunióval lehetne boltolni, hanyagolni. Nem boltolunk. Na lássuk, lehiggadnak-e? És hála az égnek úgy néz ki, hogy most pont lehiggadtak a hőbörgök. Nagyon jó. És nem lépnek be, közben nem figyeltünk oda, tehát pénzt már nem követelünk el a franciáktól, tehát maga csak a franciák jönnek a kis gyarmat államaiakkal, mi pedig ugye a mi sajátunkkal vagyunk el. Steamen fent van természetesen, így van, így van, így van. Fent van, igen. Sziasztok, sziasztok! Jó, az újonnan érkezőknek is mondom, hogyha szeretitek a stratégiai játékokat, szeretitek a paradox játékokat, szeretitek akár a Victoria 3 játékot, tehát ezt a játékot, kérlek kövessetek, beiratkozzatok fel a YouTube csatornámra, minden élőadás visszatekinthető a YouTube-on, tehát folyamatosan csinálom őket, hogy visszatekinthetők legyenek. 2 sorozatom már fönn van, tutoriál szempontjából a short videóimat, ajánlom figyelmetekbe Magyarországi végigjátszásom első 2 részét, és magát az egész porosz kampány. Tehát a porosz kampány az direkt úgy készült, Discordon való kérésre, hogy próbálok a lehető legtöbbet átadni a játékból információt, hogy nektek is segítsek egy kicsit a játékban elmélyülni, és a játék beépített tutoriálját is ajánlom figyelmetekbe, mert amúgy egész korrektül elmagyarázza amúgy az alapokat. Nem, Boy 4 Live nem lesz. Nem lesz. Semmiféleképpen nem lesz. Ennek van több oka is, hogy miért, de nem lesz. Sajnos az nem lesz. Azt nem láthattok majd nálam. Nagyon szépen köszönöm, hogyha ennyivel is támogatnátok egy kezdő tartalomgyártót, hogy akár a YouTube-omra is feliratkoztok. Nagyon köszönöm. Na, térjünk vissza akkor a háborúra. Látjátok, ugye itt már esik befele, hogy már nem fogjuk bírni a dolgot, mert ugye az organizációnk az szét van hullva. Na, nézzük végig újra akkor a hadsereget. Squadi, nagyon jó. Úgy, tűnés. Tűnés, nem kell. Tűnés. Úgy. Jó, innen kiírtottuk őket. Itt van-e? Jó. Akkor elvileg innen is. Majd miután megvannak, elkészültek a nagyja, akkor innen majd elkezdjük kiszedni őket. Jó, következő, mert ugye most sajnos muszáj vagyunk ezt csinálni. Jó, itt nincs probléma, hogy visszaálljunk a régi technológiára. Jó, mindenkinek még egyszer mondom, mod van hozzá fönn a Steamen ennek a problémának a kiküszöbölésére, de az alapjáték az összes DLC-vel, nekem az alapjáték összes DLC-vel legfrissebb verzióval fut, de sajnos ez a játékmechanika benne van így a játékban, tehát hogyha rányomtok az upgrade gombra, akkor muszáj vagytok így elmikromanedzselni vele, hogy ne legyen ebből probléma. Jó, itt is megvan. Jó, itt nincsen, hála az égnek. És innen meg majd... Ó. Hozzád is akkor adni kéne. Ezt a 14-est. Na jó, majd elintézzük őket is. Oké. Na. Na gyerünk, hagyd szóljon. Matthew, szia! Üdv újra itt! És köszöntöm az összes újonnan érkezőt is. Nagyon szépen köszönöm a lájkokat. Köszi. Nagyon rendes tőletek. Ha megosztjátok akár az élőadást is, hagyjusson el a TikTok nézőihez, hogy a Maja Games jelen van, itt van, Victoria 3-azik, szereti a stratégia játékokat, és akár ő is kedveli. Ha ebben segítetek, hogy ők is láthassák, akkor azt nagyon szépen megköszönöm még. Stance, nagyon szépen köszönöm. Látom, be is indultál egy pillanat alatt. Én köztársasági elnököm. A miniszterem sajnos az utóbbi időben nem ér rá. Ő nincs sajnos jelen, de nem baj. 1902. december 11 a francia kommun így megtámadott minket, mi megkövetelünk tőle egy csomó jó kis dolgot. Na, jó, beindult a hadseregnek a kiképzése, hála az égnek, hány oldalt csinálunk, másfelet, mert ugye csak a 25%-át tudom felhasználni, de azért itt még a pontok majd növelődni fognak. Jó, még egy lázadás van, tök jó. Na, most már azért 20-ba vagyok. Ja, és akkor amúgy is az organizációnk nem van a béka pikulája alatt, akkor egy kicsit nézzük már át itt a dolgokat, hogy akkor egy kicsit komolyabbra vesszük a figurát. Azt is adunk nekik, azt is adunk nekik.
azt is adunk nekik. Azt az egyet nem. De ezt itt is végig lehet nézni, akár az összesnél. Jaj, de nem tetszik a játéknak ez így. Na, mobilizáció. Puk, puk. Nem érdekel, az így fog működni. Nem érdekel, mert amúgy is nullán van. Szóval teljesen dosz mindegy. Na. Nullán van, nem foglalkozunk vele. Jó, amúgy mobilizált hadseregnél, hogyha ezt csináljátok, ugye ki is írta a játék, hogy figyelj, mobilizálva van a hadsereg, tehát egy 50%-os organization mínusz fogtok rá kapni, mivel átállítjátok, jó? Mielőtt mozgósítanátok, azelőtt érdemes a mobilizációs dolgokat beállítani. De most jelenleg számunkra tök mindegy, mert nullán áll az összes. Tehát akkor egy kicsit megboostoljuk a hadsereget. A pénzem amúgy is van doszt, szóval belefér, hogy itt akár drága is legyen minden. Tehát a hadseregnek adunk egy kicsit most. Nézd oda, itt se volt. Ez beállítva. Igen, az utóbbi időben nem foglalkoztam így ezekkel a dolgokkal. Jó, igen, azt nem kapjátok meg. Jó, nektek meg már be van állítva. Jó, és akkor a teljes hadsereg, a jelenlegi teljes mobilizációs dolgokat megkapja. Nagyon jó. Na, király. Na, itt győztünk már? Na, szálljunk már partra rendesen. Lécike. Jó, na gyerünk hadsereg. Na, most már mínuszba vagyok. Közben figyelek. Matthew, Kanada a tiéd. Mi történt tegnap a brit USA háborúból? Rommá vertük őket. Ennyi történt, Matthew. USA-ba belefoglaltam, köteleztem őket egy csomó lóvénak az átadására, és még 1906-ig békébe vagyok velük. Ahogy a britekkel is. Most itt ezt a francia háborút, ezt jó lenne minél előbb elintézni. Itt közben a bűbéreseim itt bóckodnak, ez van náluk, az van náluk, ilyen polgárháború, olyan polgárháború, és elveszítették a törökök az oszmán fennhatóságot, de még így is diktátorship van 1903-ban a játékban, és megtartották a hatalmukat az oszmagluk. Szóval, de most már azért egy kicsit alkotmányosabb rend van Törökországban, már a játékban. Nem tudom, Pémisi, hogy ezt most mire mondtad, de nem kell. Hidd el, hogy nem kell. Szervusz, Krisztián, szia! Hogy ne lenne benne? Az egész világ benne van. Tessék. Már mutatom is, Krisztián. Itt már minden benne. Ugye a European Universalisban is benne van az egész világ. Ugye a Crusader Kingsben nincs benne. A Crusader Kings, ha jól emlékszem, idáig van. És talán ha most az új DLC-kkel, talán így idáig is India. Ha jól emlékszem, nem biztos, rég játszottam vele, szóval ha jól emlékszem. És ugye Észak-Afrika. Tehát abban nincs benne, hogy Afrika, meg ugye Amerika társai, az sincs benne. Tehát ha jól emlékszem, így nagyjából a Crusader Kings az ezt öleli magába így. De ebbe igen, természetesen benne van az egész világ. Igen. Jó játék amúgy, jó? Az egyik legnehezebb játék szerintem a Paradoxnak, amit gyártott, ez leginkább gazdasági játék, ajánlom figyelmetbe a short videóimat, a YouTube-omat, a porosz kampányt, a teljes porosz kampányt, rengeteg mindent magyarázok, és a játéknak a beépített tutoriálját, azt is egész korrektül elmagyarázza az alapokat. Na, haladjunk közben tovább, lássuk, mi történik a fronton, így, hogy amúgy a hadseregem igazából lópikulát nem ér a 75%-os debuffal, de hála az égnek a bajorok vezetik a támadásokat, és ráadásul még a bajorok támadnak, és még át is ütik őket. Na, tehát a bajor hadsereg az akkor ezek szerint rendben van, hála az égnek. Jó, nem baj, én ott vagyok védekezőként, szóval ezzel nincs gond. Na, mindjárt -1 millióba vagyunk. Jó, az angol lázadást levertük. Ez nekünk nem kell, köszönjük szépen. És akkor ezt a hadsereget védekezőként átküldjük erre a frontra. Úgy. Jó, ezt itt levertük, ezzel most egy darabig nem lesz gond. 5 a 47-hez? Hát...
Na, kivel tudnék beszélgetni? Ó, a kispolgárság támogatna. Nézzenek oda. Na hát, na hát. Na lássuk. Jussunk koncesszióra, na. Na, 5 a 24-hez. Na, az már nem rossz. Senki nem kap autonómiát. Ez a játék már nem arról szól, hogy autonómiát kapunk. Jó, bárkinek bármi kérdése van, óhajasója, kérlek írjátok meg nekem cseten. Nagyon szépen köszönöm. Matthew, köszönöm a rózsát amúgy. Nagyon szépen köszönöm. Nagyon rendes tőled. Kit nem köszöntöttem? Danny, szerbusz, szia. Dodó 09, neked is szia. Francesco, szerbusz, szia. Üdvittem a jegyőszak. És van még ott valaki? Csak a nevét nem látom sajnos, de őt is köszöntöm. Sziasztok. Sziasztok. Üdv az újaknak is. Na, hoppá, és már foglalunk is befele. Az igen. Na, hogy áll ez a hadsereg? Plusz 40. Úgy. Jó, akkor lassan itt őket elkezdjük elzavarni. Sőt, el is kezdem őket elzavarni. Kész. Squad Infantry tűnés innen. Úgy. Köszönöm szépen, egy darabot nem szeretnék látni. Úgy. Megy a kiképzés, szóval hála az égnek nincs különösebb probléma. Kolonizálják Nigériát, North German, Szenegált. Én felőlem aztán új mandátum. Azt mit kezdjek az új mandátummal? Nem tudok mit csinálni, ki van maxolva a power block. Viszont a kohézióm az nagyon gyenge, azt nem szeretném, hogy széthújjon. És... jó, oké. Jó, tehát teljes mértékben supply-ra, vagy supply hajókra vagyunk átállva. Amúgy, persze, hogy állítottak át, miért ne állítottak volna át itt dolgokat nekünk. Hogy... Mehanized. Jó, legyen mehanized, tessék. Na, állítottál még el nekünk valamit? Hát persze, hogy állítottál. Motor Industry. Kézivel, jó? Na, nektek termelés, jó, menjen kézibe. Nem érdekel, kézibe fog menni. Teljesen jó. Az a baj, hogy nekem jelenleg nem elérhető úgy a Steam-mel. Hát, jó, legyen. Tudjátok mit? Álljunk át erre. Majd megoldják, van pénzünk bőven jelenleg, majd megoldják. Úgy. Oké, az maxos. Jó. Hagyd szóljon. Úgy. Nem érdekel, hagyd szóljon. Jó, akkor egy kicsit modernizálunk. Picikét modernizálunk. Jó, itt már be van állítva. Úgy. Természetesen. Dinamitot használunk. Nem érdekel, majd megoldjátok. Már a gazdaság elbírja. Nincs ezzel gond. Jó, cukrot is. Vágjunk bele. Úgy kell a cukor. Ez micsoda? Úgy, lehet az. Szállítsuk is. Nagyon jó. Természetesen automatán szállítjuk, nem érdekel, szállítjuk. Jó, erőművek vannak. Ó, nézzenek oda. 133, jó. Oké. Na, itt mi van? Ezzel mit tudnánk csinálni? Market legyen? Nem is tudom. Natáli Princess, szia! Üdv itt a Maja Games csatornán. Stance, nagyon szépen köszönöm a megosztásokat. Jó, gyorsan végignézem és nagyon szépen köszönöm a lájkokat is, valaki nagyon durván rákattant. Jó, itt végignézem ezeket. Hát... most a transportra elvileg rákattantam. Az drága lesz, az acél drága lesz. Csinálják a befektetőim. Hagy szóljon. Durve. Úgy. Durve. Na, egy kicsit. Public trans. Így van. Úgy, hagy szóljon. Jó, itt viszont ugye a hardwood az kevés. Így meg drágább lenne. Így átállunk erre. Steam Dunkinnal. Úgy nem érdekel, megoldjátok. Úgy, jó.
tankereket használunk olajhoz. Természetesen. Ezt fogjuk használni acélvázassal. Úgy, kicsit, most nagyon durván megtoljuk a gazdaságot. Kíváncsi leszek, hogy mit fogunk belőle érzékelni. Na lássuk. Hát, hogy röpke 200 000-et rávertünk még. Az igen. Na. Jó, 3000-es építkezés. Na, tudok. Nagyon jó. Jó van. Tehát így 4 oldalt használunk. Jó, akkor azt jelenti... Látjátok? Már azért elkezdett fölfeleket jegni. Ami azt jelenti, hogy akkor innen a... Nem. Jaj. Biztos, hogy nem. Nem akarok én semmit. Ó. Úgy, köszi. Rájöttem, hogy lehet ezt gyorsabban is, kontrollt nyomva. Jó, következő katona, az rendben van. Következő rendben van. Ti nem vagytok rendben. Hess innen. Úgy. Ti meg akkor terciókat kaptok egy keveset. Mit tudom én? Úgy egy 10-et. Úgy, nálatok Mizu. Így akkor nektek sincs. 165 000. Mennyi kell oda? Legalább 50, hanem 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jó. Ti voltatok a Waldecker. Jó. 62. Ja, mert itt az Assault Marine. Ja igen, mert ők meg... Aha, jó, oké. Ti rendben vagytok? De hogy vagytok rendben? Ja jó, ti már képződtök. És... ti is képződtök. Jó, oké, király. Jó, elzavartuk. Fölösleges hadsereget. Hello, sziasztok, újonnan jövök. Üdv itt a Maja Games-en. Na, közben egy event 20% def, az nagyon jól jön. Szóval én szeretem a 20% defet. Na, hol tartunk technológiában? Mert ugye mi a rádióra kattantunk rá nagyon durván. Lássuk, hogy a rádió az mikor. Azt mondja, hogy röpke... Hát mennyi? 5 év még, jól számolom. Hogy mi? Mi van? Hogy eljussunk idáig? 98-102 hónap, 12 hónap. Hát 8 év. 8 év? Oh. Nem hangzik jól. Manu, szervusz. Ezt fordította nekem. Mindjárt megnézem. Hát igen. Lényegében igen. Az történik. Na, közben meg a csetem elmegy. Na, kit nem köszöntöttem. Jó, na, játszunk. Hát a franciák nem fognak bírni velünk. Hála az égnek. És még, ugye mivel még mindig rádióigény van. Organizáció leesik még mindig. Hihetetlen. Ó, törvényről megbeszélgethetünk. Nem. Akkor mi lenne, ha kapnánk egy 5%-ot hozzá? Én azt szeretem. Kivel beszélgethetnénk? Hát nektek nincs hatalmatok, tehát veletek nem beszélgetünk. Jó, gyerünk hopp! Itt mi újság van? Ez itt mi? Mi ez itt és miért? Aha. Az organizációja a francia kommunnak itt neki se jó. Itt van egy lázadás. Nagyon örülök neki. Na, ő velem mi van? Hozámba. Hát legyen Motor Industry. Jó lesz az. Hopp, most már mínuszba lennék. Azt a mindenségét. Na, új Guineát befejeztük. Ugye itt a gumi miatt ugrottam ide. Ez a Java ez itt nem tetszik, tehát ezt majd lehet, hogy itt intézzük. Majd. Szóval ez is egy érdekes dolog lesz, és hála az égnek amúgy megy a dolog. Nagyon úgy néz ki, hogy a bajorok amúgy egész korrektül
tartják itt a dolgokat. Közben itt megint valami háború van a kialakulóba. Jó, egyelőre jók vagyunk, hála az égnek. Na, itt mi újság van? Olaj. Lombardiában manufakturált rútkot. Hagy szóljon. Hagy szóljon. Vannak itt manufaktúrák? Nem sok, de van. Nem baj. Hagy legyen bónusza. Mínusz 154 000. Az igen. Ó, akkor ezek szerint akkor megvan a... Miért kell nekem még rádió? Nem szeretnék rádiót látni. Brandenburgban, logisztikai center. Miért? Téged kinevezlek. Ja, tudom, hogy miért. Nem baj. Azért, mert pont nála vannak még. Itt is van. Squad Infantry. Puff, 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 puff. Köszöntem. Na lássuk. Kell-e nekünk még rádió a piacon? Elvileg nem. Elvileg nem. Nálatok sincs, ugye? Jaj, de jó! Jaj, de jó! Jaj, de jó! Végre valahára nem kell rádió. Jó, visszaálltunk a 4. szintű katonai technológiára. Szóval hála azért nincs itt gond. Adamski Huffy, szerbusz, szia! Őt vitte a Games-en. Hello, sziasztok! Hopp, mentünk itt odébb. Na. Nagyon jó. Szépen visszatöltjük a felszerelést, és akkor innentől kezdve nem lesz különösebb problémánk. Jaj, de jó. Végre valahára. Jó, pénzünk az fogy, de nem olyan számottevően, hogy ezzel nagyon nekünk foglalkozni kellene. Örülök, Szensz, hogy benéztél. Köszönöm a segítséget. Köztársasági elnökön. Várlak vissza legközelebb is. Köszi szépen. Szia! A bajorok amúgy intézik a dolgokat helyettem. Elzárt Lotaringiát elfoglaltuk, de a belga szocialista lázadás közben megtörténik. Mi lenne akkor, hogyha... Nem, mert az a baj, hogy akkor itt meg elkezdenek bedarálni, hogyha én innen ezt elveszem. Igen, még 14 katona van összesen. Nekem meg itt nincs hadseregem. Nézzenek oda. Nézzenek oda. Ez a sereg, ezt tudom, hogy hol van, nem van a manóba. Itt. Jó, de az majd vissza lesz töltve. Lehet, hogy ketté kéne szednem ezt a sereget. Szedjük ketté. Jó, felezzük le. Úgy. Itt van egy tábornokom. Nagyon jó, és akkor én ezt a tábornokot ide átküldöm. Úgy. Rendezzük itt a sorainkat. Jaj, nem bírnak velünk a franciák! Egyáltalán nem bírnak velünk. Amúgy franciák, nálatok mi a helyzet, így, hogy ennyire gyenguszok vagytok amúgy? Ja, hogy lőszerhiányuk van. A világon a második van a legnagyobb gyártó, de lőszerhiányuk van. Tehát brutálisan, és ugye az organizációjuk az ugye leesik így a hadseregének, ezt láthatjátok is itt is van, látjátok? Tehát emberileg is már el vannak fogyatkozva, és... Ja, bocsánat, az. És ugye az organizációjuk se a legjobb. Nem bírnak velünk, ez van. Sziasztok, újonnan érkezők, üdv itt a Baja Games csatornán. Na, építkeznünk kellene. Mert nem szeretem, ha közben nem építkezünk. Egy pár darab ilyet, az tök jó lenne. Itt 10 még rakok ebből ide. Ide is egy 5-öt. Úgy. Jó. Egyelőre az úgy elég. És akkor kattanjunk rá egy kicsit itt a dolgokra, de most nem nálunk fogunk építkezni, hanem máshol. Niger deltába. Hát akkor ezt itt létszes maxoljuk ki fából.
Bengáliában rengeteg lehetőség van, és amúgy Bayernbe az meg ott nincs ember rá, ott nincs ember rá, itt sincs ember rá. Ó, az szép. Alberta. 70-es fok. És azért az úgy, azért komoly. Mindegy, kevéske fát azért azt úgy összerakunk. Aranybányák. Nézzenek oda, azok is vannak. Rubber kell nekem még. Jó, ezt oda mehet is. Majd kiképzitek oda az embereket. Te mi vagy? Ki vagy? Hogy te az én területem vagy, mi? Mennyit foglalsz? Egyet. Hát akkor rakjuk oda össze az összeset. Jó. Oké, szulfur. Azt is szeretnénk látni, egy keveset. Te ki vagy? Northern Columbia. Akkor mi lenne, hogyha 194 000, jó, akkor szulfurból is pakolászunk ki egy 20-at. Olaj. Na lássuk. Na, hol van sok ember rá? Puk. Puk, puk. Azt is. Azt is. Timbuktu. Nagyon jó. Azt is. Jó, egyelőre szerintem így építkezéssel el vagyunk. Esquisi, jól mondom a nevet? Szia. Victoria 3 játék. Hopp, itt. Ó, maga az uralkodó nem bírja már a hadsereget navigálni, akkor kemény 2 ember, 2, mit tudom én. Kihez küldjünk át? Küldjünk át. Hol vagytok? Oda nem. Na, 15-hez mondjuk. Jó, 15-hez átküldünk kemény 2 emberkét. 15. 2-t légy szíves, mozgassát oda. 8 napon belül. Jó, és akkor így ez megvan. Ti mik vagytok, kik vagytok, miért vagytok? Jó, ti akkor csatlakozzatok ugyanúgy a 15-hez. Legyetek kedvesek. Úgy. Ja, ez volt az. Bocsánat. Na, oké. Jó, itt rendbe vágtuk. De most mi még képzem ki őket? Ja, hogy még képzem ki őket. Jó. Na, Puerto Ricóba lázadás tört ki. Hát, nagyon örülünk neki. Online is lehet. Tehát multiplayerben is lehet játszani. Igen. Tehát lehet multizni is. Benne. Jó, rendben van. Itt a hadsereg. 48, jó, akkor az 14. Akkor még 4-et átküldünk a 15-be. Csak hogy rendben legyenek itt a dolgok. Úgy, köszöntem. Jó, egy kicsikét építkezünk. Közben egy event. Ó, 15%-kal még. Meg lehetne dobatni. Ám legyen. Na, egyelőre amúgy ez a törvény egész jól duruzsol. Ó, a Kína engem aztán itt rivalizál velem. Figyelj, Kína. Beszélgessünk. Tessék. Sőt, tudni, embargót is kapsz tőlem, mit szólsz? Na. Remélem. Katalónia embargóz engem. Hát... Tessék. Ti is kaphattok. Belefér, nincs ezzel gond. Alex 26, szervusz, szia. Üdv a Maja Games-en. Meg az újonnan jövőknek is. Zsombor, szervusz, Norbert, Arkhill 99713, Attika, sziasztok, üdv az újonnan érkezőknek is. Örülök, hogy itt vagytok. Sziasztok. Noel megyes, szervusz, szia. Betekerem vissza a csetet. Na, játék. Gyere ide. Hogy? Na lássuk. Hogy áll a hadsereg? Jó, itt a kiképzés az rendben van. Ide raktunk 120 000 infantrit. Szép. Ja igen, mert te még ugye még nem vagy feltöltve.
Jó, ezt majd itt megoldják a supply shipek. Jó, és akkor itt ezzel az 57 000 én amondó vagyok, hogy akkor kezdjünk el előre befele haladni. Ővelük amúgy is támadunk. És itt a hadsereggel Mizu van teljes mértékben föl vannak töltve. Na, hát akkor. Kedves uralkodó. A mi drága egyetlen uralkodónk, Fredrik, a király, az Észak-Német Szövetség királya vezeti azt a 100 000 fős hadsereget a bajorokkal és a csehekkel és belga hadsereggel karöltve, akkor most már vedd át a vezetést, kérlek. És csapkodjuk őket úgy, ahogy Ildomos és a király már meg is indította az első támadást. Esélye nincs a franciáknak. Esélye nincs. Na, itt közben megint van valami polgárháborús helyzet valamelyik papetemnél. Jó szórakozást hozzá. Na lássuk csak. Itt pedig ezen a fronton is megindítjuk akkor a háborút. Hagy szóljon. Jó lesz az, jó lesz az. Na, a belgákat levertük. Nagyon jó. 3 napon belül odaér. De én azt mondom, hogy tudod mit? Ide gyere. Ide gyere és daráljunk. Jó, ez a front ez működik, ezzel úgy különösebb gond nincsen. És akkor innen alulról szépen meg elkezdjük őket darálni. Nagyon jó. Na lássuk a hegyvidéken, hogy bírjuk. Esélye nincs. Semmi esélye nincs. Na, francia kommun az már most azt mondja, hogy köszöni szépen, neki elég volt a buliból. Na, milyen hőbörgés és lázadások vannak itt, kérem szépen. Közben, mert a francia kommunnak már elég volt. Ki akar partra szállni és hol? Hol akarsz te partra szállni? Itt. Komoly franciák. Jó, itt még ez megy. Hát jó van, felőlem próbálkozhat. 92%. Hogy mi nyerünk, mert ugye India az már pakolja is át a hadseregét. Teljesen jó. Ó, de gyorsan elfogyott a lóvénk. Azért drága ám a háború, akárki akármit mond. Na, a lengyel mozgalom megint újfent. Ja, a lengyelek azok folyamatosan hőbörögnek sajnos. Jó, hát én rontom a lengyelekkel a kapcsolatot, hát most különösebben nem izgatom úgy, hogy őszinte legyek. Igen, ezeket is építjük, ezeket is építjük. Starving. Ó. Valaki éhezt. Nézd be. Na hát, ne éhezzetek itt nekem. Vegyétek meg a hamit. Tündi, szia, üdv itt a Vaja Games-en. És az újonnan érkezőket is köszöntöm. Bence, Nasira. Sziasztok. Sziasztok. Jó. Egy újabb event. Természetesen a radikalizáció az nagyon durva. Én felőlem radikalizálódhatok, úgyse tudok mit kezdeni a radikalizációval, szóval. Ezzel már nem tudok tényleg mit kezdeni sajnos. Hopp! A generálisom az úgy gondolta, hogy ennyi volt. Home affair. Egy jó védekező. Tettem. És akkor ki is nevezlek, hogy tud vezetni a hadsereget. Nagyon jó. Király. Na, mi újság? Jó, shift work megvan, economy of scale-re kaptunk ugye plusz 20-at. Tehát ugye ez azt jelenti, hogy ugye még 20 manufaktúrát, bármit, akármit, amit letesztek, ugye az még a bónusz termelésre ad így, és ugye így most már 50-es a kapacitásom. Nagyon jó. És egy nagyon jó technológia, ez jó, hogy jött.
Ez jó, hogy jött. És a törvény átment a szövegezés fázisába. Na hát, na hát. Jó lenne, hogyha most már lenne egy kis béke. Tudnám értékelni. Na mi az? Választások vannak? Bizonyám. És hol az eventre? No, de ez viszont megy tovább. Mert ugye ezt már elindítottuk. Jó. Senki nem kap tőlem semmit. Hagyjatok engem békén. Nem érdekelnek az értesítők. Hessi. Szervusz Patrik, szia! Üdv újra itt. Szia! Na most jön a... És azt mondja, hogy a free. A free. Hát, tessék, kapjatok, hát bánom is én. Jó, azt már elfoglaltuk. Jó, akkor mi lenne, kedves hadseregem, hogyha úgy vonulnánk Párizsba? Mit szóltok? Tudnám értékelni, adnám a dolgot. Úgy, Párizs. És légy szíves kijelölni targetnek Párizst. Haladjunk, foglaljuk el a fővárost. Hello, újonnan érkezők, sziasztok, üdv itt a Maja Games-en. Jó, most már hála az égnek nincs. Na, mindjárt befejezem az építkezéseket. Na, közben a választásokról. Jó, hát akkor... Amúgy hol tart a választások? Lássuk csak. Gyakorlatilag választófejedelemség van itt 1904-ben az Észak-Német Szövetségben a játékban. És az iparművesek úgy néz ki, a Free Konzervatív párt jelenleg, aki nyerni fog. Na hát majd meglátjuk. Kis szetény, bocsánat. Szia. Victoria 3 játék a Paradox gyártásától. Na, adjunk akkor nekik. Hoppika, az uralkodó azért teszi a dolgát. Kész. Esélye nincs tényleg esélye nincs a franciáknak. Vonuljunk be Párizsig, aztán zárjuk le ezt a bulit, mert teljesen feleslegesen itt bohóckodunk. Nem akarok semmilyen radikális mozgalmat, akkor kapjatok bónusz, bánom is én. Nem, nincs kedvem. Szeretnék végre 3 perc békét. Amikor senki nem hőbörög, senki nem lázad, semminek semmilyen nincs. Ezt szeretném látni. Na, mi újság van? Ott is áttörünk. Itt meg már áttörtünk. Ohoj, de szalad befele a vonat, viszi az utánpótlás Párizsba. Ott látjátok? Ej, de szép. Viszi itt az ágyukat. Próbálkoznak a franciák, itt egy 46 000 emberük nincs a főváros megvédésére. Szóval igazán nincs mit. Ott a sihuhu, bizony. Itt meg lovas szekér. De a sihuhu az itt volt. Ott is egy lovas szekér. Párizsba azért itt... a mindenségit. Na? Na, mizó? Ez még ott... francia zászló éppen jelenleg. Éj, de szépen nagyot lőtt a burgondi területen. Jaj, de jól néz ki. Ja, és így, hogy megvannak ugye a mobilizációs dolgok, most láthatjátok így, hogy ráközelítettem így a játékra, hogy amúgy mennyire jó pofán amúgy tényleg meg van csinálva, és bárki bármit mond. Tehát persze Total War játékokhoz nem hasonlítható, mert azért az ott tényleg arra van kitalálva, hogy hú, milyen feldúlás van a területeken. De itt vannak a léghajók, itt vannak a léggömbök. De jól mutattak amúgy. Jó pofa, de hát ugye a Paradox játékokat általában így játsszák. Van minden, bizony. Hello, sziasztok, újonnan jövök, sziasztok. Üdv itt a Maja Games-en. Hello, sziasztok. Na, elkezdtünk pluszba lenni, majd azt az adósságot ledolgozzuk. Mi van itt Ukrajnában? Bulgária, meg mit? Ja, hogy a törökök itt buliznak. Bulizzatok, bánom is én. Na, ezzel a háborúval mi van? Ez micsoda? South Africa itt bulizgat. Jó, azt mindjárt intézzük. Hát, sorry, de ti nem kaptok most hatalmat.
industrialisták legyenek hatalmon. Legyenek. Bánom én. Indiába. Jó, akkor viszont hol van a hadsereg? Itt van egy 15-ös hadsereg. Én szeretnék ővelük egy inváziót. Vagy nem szeretnék inváziót. Hol van ez a láz? Ez az? Ennyi? Ennyitek van? Jó, akkor de. Figyelj, menjetek már, azt intézzétek már ezt a lázadást, mert roppantú nincs kedvem ezzel foglalkozni. Szóval, hol vannak a hajóim? Mindegyik otthon van. Mindegyik otthon van természetesen. Ne ti gyertek, ti elegek vagytok. Úgy indítunk egy partra szállást itt, nem mint hogyha aztán lenne ellenállás, csak itt intézzük már el ezt is. És Puerto Ricóba mi újság van? Na, hol van Puerto Rico? Itt van. Itt meg pedig problémákba ütköznek. Aha. Jó. Igen, a tegnapi repülő. Ott egy 30k. Hol Hungarian? Hol láttad? Mire gondolsz? Hát itt nincs senki. Erre gondoltál. Erre gondoltál? Jó. Ja, vagy a bevételre? Ja, a bevétel? Mire gondoltatok? Mondjátok be. Nem, most nem értem. Na, a Progress párt nyert. Végül. Értelmiség, vidékiek és a kispolgárság állt össze 37%-ban. Oroszország beáll Bulgária mellett. Tehát az oroszok itt most bulizni fognak, ha jól látom, a törökökkel. Vagy jól értelmezem? Vagy ez már nem az a buli? Ó, dehogy nem. Ó, dehogy nem. Nagyon is az. Jó van, ti elbulisztok. Jó van. Én ezzel nem foglalkozok. Ja, hogy úgy! Adta mindenit! Na! Ahaha! Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Az igen. Ezzel a résszel valószínűleg rekord is van döntve, mert az életben nem kaptam ennyi lájkot. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, nagyon rendes tőletek, és örülök, hogyha tényleg azért teszitek, mert tetszik, amit láttok, szeretitek a stratégiai játékokat. De annak is örülök, ha csak segíteni szeretnétek egy kezdőtartalomgyártónak. Tényleg mindent nagyon-nagyon szépen köszönök, és örülök, hogy itt vagytok. Köszi. De amúgy 30k volt egy pillanatra a bevétel, amúgy tényleg. Jó, Puerto Rico, Léci. Na, áramot is tudunk most már csinálni, mert legalábbis az erőműveket elkezdhetjük felépíteni. Ja, rendbe kéne vágnunk itt a dolgokat. 34 a 28-hoz kitámogatja ezt, még mielőtt itt nagyon bepakolászom itt a többieket? Jó, ki támogatja? Azt mutasd már meg nekem. Az jó. Senki? Hülyéskedjél már velem. Jó, akkor lássuk, hogy a kormányzatunk hogy nézhetne ki. Így nézhetne ki. Ezt meg is oldjuk így. Na lássuk, hogy fog ez változni. 24 a 28-hoz. Aha, és pont most kapott egy mínusz 10%-ot. Jó, hát puff neki. Politikai lobbik jöttek létre, stb. Nem foglalkozunk vele. Na, 240 000, ennyi volt. Igazából már ki is jöttünk az adósságból. Mehetünk, haladhatunk tovább. Na, franciák, mizu? Hopp, Párizst bevettük. Még nem. Jön az utolsó csata. Na lássuk, 182 000 a 107 000 ellen, maga az uralkodó vezeti. Frederick von Hohenzoller, 1904. augusztus 27-i csata. Mint kés a vajon. Ennyi volt, Párizs elfoglalva. Innentől kezdve idő kérdése, és gyaloglunk át teljes Franciaországon. Meddig leszek ma?
tovább 60k-ra. Úgy legyen. Úgy legyen, bár mondjuk a részt azt lassan le fogom zárni. Elvileg 4-ig ma leszek, megszakításokkal, ahogy szoktam. Amúgy, Hungarian. 4-ig leszek, mert aztán utána készülnöm kell, mert megyek a fiamnak az évzárójára. Mert nekünk ma lesz. Aztán aki benn van Discordon, az már láthatta, ugye elindul a nyári szünet, és így képlékeny lesz egy kicsit, hogy mikor leszek majd legközelebb stream közelébe. Szóval Discordon is és a YouTube-on is próbálom jelezni, hogy mikor és hogyan, merre, meddig. 127 000 pénztől elestünk, mert megszűnt a fegyverszünetünk a brit köztársasággal. Nem baj, ezt majd kedves britek megbeszéljük újra. Szóval előfordulhat, hogy úgy fog kinézni, hogy inkább át fogok állni az este 6 és 8 óra közötti időszakra, jó? Tehát úgy készüljetek kérlek, hogy valószínűleg erre fogok átállni így a nyári szünet miatt, mert ugye gyermek mellett nem feltétlen fogok tudni streamálni. A részek, amik elkészülnek, azok természetesen rakom fölfele, tehát azokat vissza lehet nézni, de nagyjából elég valószínű, hogy így fog. Jó, aki nem csatlakozott a Discordra, a Discord linkem kint van a YouTube-on is, ha gondoljátok, hogy csatlakozzatok már csak a frissebb infók miatt. Meg amúgy vannak játszópajtik is. Visszatérve kérdésre, Bence, Kalapos Bence, Hungariannek válaszoltam, hogy délután 4-ig. Lehetne multizni, igen, Discordon is van rá igény. Szóval, és lesz is, csak nekem saját magamnak is valahogy időt kell találnom erre az egészre, pont az említett problémák miatt is, meg amiatt is, amúgy, hogy működik a partraszállás, nagyon remélem, hogy ezt így intézitek minél előbb. Szóval, igen. Kedves hajók, menjetek innen! Ne akarjátok itt nekem itt háborúzgatni. Nem téged támadlak. Menj innen. Amúgy is kikaptatok, szóval elég legyen. És akkor kéne még egy Puerto Ricói. Aha. Akkor figyelj, ezt az 56 000-et mozgassuk már át oda. Jó. Akkor ezt az 56 000-et mozgassuk át ide. Tessék. Kivesztem onnan ezt az 56 000-et, átküldöm Puerto Ricóba. Age of Empires? Jelenleg nem. Igen, 234 millió. Igen, jelenleg a GDP-m. Igen. Igen, Szerbusz Leo, szia. Igen. Annyi jelenleg. Igazából rommá vertük már a félvilágot, tehát hogyha most megnézzük, életszínvonalban nagyjából a hanyadikak vagyunk. 43-ak. Aha, persze, hogy nem. Tehát GDP-ben jelenleg mi vagyunk az elsők, ahogy látom. Így van. Szolban. Tehát életszínvonalban. Az igen, Svájcban 19,5. Jaj, Svájc, te! Az igen. Azért az úgy nem rossz életszínvonal. Lakosság szempontjából pedig a negyedikek vagyunk. Az Age of Empires jelenleg nekem nincs meg, ahogy a History se, de mondjuk a 10 euróért a History az nem tétel, ezt aláírom. Ja, amúgy tényleg kérdés, hogy mennyibe került a játék, ha jól emlékszem, volt egy ilyen kérdés. Most volt júni 18-áig akciós a Steamen, 101 euróba került a teljes DLC pakkal mindennel együtt a játék. Na most nagyon megint beindultak nekem itt a fúrás-faragások, hallani nekem a streambe? Válaszoljatok, kérlek, nekem segítsetek. Miért nem tudok? Ja, Istenem, mert még mindig töltöm föl azt az egyetlen egy hadsereget. Ja, még mindig töltöm föl. Na jó. Kell ide ennyi.
Na. Afrikai Szocialista Revoltnak vége. És, hölgyek, urak, 1904. október 27-ével a francia kommun föladta ellenünk. Nem hallok semmilyen fúrásfaragás. Jó, király, köszönöm. Jó van, nagyon szépen köszönöm. Szóval 1904. október 27-ével a francia kommun megadta magát. Innentől kezdve jól megtépáztuk őket. Átadták a teljes gyarmati birodalmukat, Ojót, Tahitit, Szenegált és Szegút. Szóval szegénykék kaptak tőlünk egy jó nagy pofont. Halleluja! Éljen az Észak-Német Szövetség továbbra is. Na, ezeket a hadseregeket viszont így nagyon gyorsan eltüntetem, mert nincs rá semmi szükségem. Jó, és hölgyek urak, most mondom azt, hogy most fogok tartani egy szünetet. Szóval a 60k like az nem lesz meg. Tudom, hogy valaki nagyon dolgozik rajta, vagy többen is. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, nagyon rendes tőletek amúgy. De kiszáradt a szám. Őszinte leszek, szóval a gép mellett meg nem tartok semmit. Jó, meg már amúgy is a rész is egy kicsit elhúzódott. Na, hölgyek, urak, körülbelül egy legkésőbb fél órán belül visszatérek. Jó? Jó, fog indulni a következő stream. Nagyon szépen köszönöm, hogy eddig is velem tartottatok. Mindent köszönök, de legfőképpen azt, hogy itt vagytok. Szusszanjatok ti is, aki meg megy mondjuk ebédelni, annak jó étvágyat kívánok. Addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games. Mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na, sziasztok!